Romans chapter 6 and verse 14. Nézzük meg a Róma 6:14-et. And Paul has been talking about righteousness and the righteousness that comes by the law. Pál itt az igazságosságról beszél, és arról az igazságosságról, amely törvény által and then the righteousness that jön el, comes by faith. És arról, amely hitáltal jön el. And this conclusion came to me while I was in China. És erre a következtetésre akkor jutottam, amikor Kínában voltam. So in verse 14 it says, "For sin shall not have dominion over you." 14. vers, mert a bűn ti rajtatok nem uralkodik. For you are not under the law, Mert nem vagytok a törvény but alatt, under grace. hanem kegyelem alatt. It doesn't say, "For the law shall not have dominion over you." Nem azt mondja, hogy a bűn nem fog uralkodni No, that the rajtatok. law will not have dominion over you. It doesn't say the law won't have dominion over you. Nem azt mondja, hogy a törvény nem fog uralkodni rajtatok. But it says sin shall not have Hanem dominion azt over mondja, hogy bűn nem uralkodik majd rajtatok. you. When Jesus walked the earth, Amikor Jézus a földön járt, he was accused of being a lawbreaker. azzal vádolták, hogy ő megszegte a törvényt. That because he was hanging out with sinners, Hogy mivel bűnösökkel lógott, that somehow he didn't care valahogy nem about the law. érdekelte, nem törődött a But in törvénnyel. Matthew, I think it's in Matthew 5. De Yeah. talán Máté 5-ben, Jesus, and he said in more than just this one place, but több mint egy helyen mondta persze, he said in verse 17, de a 17. he said, versben "Don't think that I am come to destroy the law or the prophets. azt mondta, hogy ne gondoljátok, hogy jöttem a törvénynek I vagy a have not come to profétáknak destroy, but to eltörlésére. fulfill. Nem jöttem, hogy eltöröljem, hanem inkább, hogy For verily I betöltsem. say unto you, till heaven and earth pass away, not one jot or tittle shall in no wise pass from the law until it be fulfilled." Mert bizony mondom néktek, még az ég és a föld elmúlik, a törvényből egy jóta vagy egyetlen pontocska el nem So múlik, it's amíg be interesting. nem teljesedik. There's a little bit of a controversy today Úgyhogy ma létezik egyfajta about ellentmondás legalism a törvénykezéssel, törvényeskedéssel és a törvénnyel as if the law kapcsolatban. has nothing to do with Christians. Mint hogyha a törvénynek semmi köze nem lenne a keresztényekhez. And we know in Romans chapter 2, the law is the conscience. Tudjuk, hogy Róma 2-ben a törvény a lelkiismeret, And then in Romans chapter 3, és Róma the 3-ban law is the law of Moses. a törvény, mint Mózes törvénye, But both are the law. de mind a kettő törvény, Both condemn men. mind a kettő Both kárhoztatja az can never embert. be satisfied Egyiket sem lehet betölteni, megelégíteni because of sin. a bűn miatt. So the law then, Akkor tehát a törvény the law then is not the culprit. nem bűnös, nem a bűnös, nem a törvény a bűnös. The law is not the one that's the problem. Nem, a törvény jelenti a problémát. Okay, see the modern psychologists hate the conscience. A modern pszichológusok utálják a And they lelkiismeretet, hate this rigid religious és utálják Ten ezt a Commandments. nagyon merev, vallásos 10 parancsolatot. because they think it's the 10 Commandments that bring the guilt. Mert úgy gondolják, hogy a 10 parancsolat az, ami miatt bűntudata van az embereknek. But that's not really, the law isn't really the problem. De igazából nem a törvényel The van law a gond. came A törvény and it azért just made the jött, problem worse. a törvény eljött, és a problémát rosszabbá tette, vagy Because nagyobbá God tette. became very specific of what He wanted men to do. Mert Isten nagyon specifikus volt arra vonatkozóan, hogy mit várt el az embertől. So Jesus came Úgyhogy Jézus and eljött, He fulfilled the law. és betöltötte a törvényt. So He didn't take it away, Nem vette el, but here's what happened. hanem ami So történt, now there is a new kingdom. az az, hogy most van egy új There's a királyság, new king. egy új There's a new király, dominion. egy új uralom, The dominion of sin, a bűnuralma, that is our old sin ami a régi nature, bűnös that operates through our természetünk, flesh, amely a hústestünkön keresztül and működik, it produces sins. és ez bűnöket hoz Those things létre. that break God's law. Azokat, olyan dolgokat, amelyek ellenszegülnek But it's Isten not the törvényének, law megszegik that is Isten the törvényét, de nem a törvény maga a Because when Christ probléma. came and He Mert said amikor it is Krisztus finished, eljött, és azt mondta, hogy He elvégezted completely fulfilled the law. akkor teljesen betöltötte So a that the törvényt. law, and this is
This is the important statement. Azért, hogy a törvény, és ez a fontos So that the jelentés, law azért, hogy a törvény came under grace. a kegyelem alá vettessen. Grace doesn't remove it. A kegyelem nem veszi And el every a time I törvényt feel az guilty, I have útból. to throw it away. Nem arról van szó, hogy minden alkalommal, because I'm hogy living under bűntudatot grace. érzek, akkor el kell azt vetnem, hiszen én kegyelem alatt But the élek. law came under Nem. grace. A törvény a kegyelem So that the alá law under grace kerül. has no power to condemn us. Így így a kegyelem alatt álló törvénynek nincs többi hatalma, ereje arra, hogy kárhoztasson And minket. this is why John said És János ezért mondta, that if you love God, obey His commandments. hogyha szereted Istent, engedelmeskedj a We want to say, parancsolatainak. oh, És mi azt akarjuk mondani, hogy nem. don't tell me what to do. Nem mondd, hogy mit csináljak. Don't tell me to pray. Don't tell me Nem to read mondd, my hogy Bible. Don't tell me imádkozzam, that I nem mondd, should hogy olvasom a go to Bibliámat, church. nem mondd, Don't hogy tell me megyek what I should do gyülekezetbe, because nem I'm mondd, under hogy mit grace. tegyek, mert én kegyelem alatt állok. But that attitude, we don't understand something. De hogyha ilyen a hozzáállásunk, akkor valamit nem That értünk. grace doesn't throw the law away. Mégpedig azt, hogy a kegyelem az nem dobja, nem But grace kukázza ki a puts törvényt, the law under it. hanem önmaga alá helyezi a It törvényt. doesn't mean that your conscience is useless. Nem azt jelenti, hogy a lelkiismereted az használhatatlan. But the rules that used to condemn you now guide you. Hanem, hogy azok a szabályok, amelyek régen kárhoztattak téged, most vezetnek. We're not afraid Nem félünk of the law. a We're not törvénytől. afraid of having the law right next to us. Nem félünk attól, hogyha a törvény egyenesen There's mellettünk the law van. of Moses. Itt van Mózes In fact, we törvénye. say, És igazság szerint azt mondjuk, here I am. itt vagyok, Find out if there's something wrong with me. mutasd meg, hogy van-e valami baj I velem. love the law. Én szeretem a törvényt. I love my conscience. Szeretem a It's not my lelkiismeretemet, enemy. nem az Every ellenségem. time I feel guilt, I throw it away. Minden alkalommal, amikor bűntudatot érzek, el kellene vetnem. Because what about righteousness? Mert mi van akkor So az how are we gonna igazságossággal? Hogyan élünk, If we don't have this amazing law. hogyha nincs meg ez a lenyűgöző törvény? So in Romans 8, Róma 8-ban and we see in verse 3, azt látjuk a 3. versben, for what the law could not do, mert ami a törvénynek lehetetlen in that it volt, was weak through the flesh, mivel hogy erőtlen volt a test miatt, the only reason that the issue was is that we are too weak to do it. a lényeg az volt, Because hogy of the túl flesh. gyengék vagyunk ahhoz, hogy betöltsük a törvényt a test miatt. What the law wanted to do, Amit a Which törvény was to el make us akart righteous. érni, ami az volt, hogy igazzá tegyen we minket, couldn't do. azt nem tudtuk So the megtenni. law Így a törvény condemned us. kárhoztatott minket. Okay. What the law could not do, that it was weak. God sending His own Son in the likeness of sinful flesh and for sin, condemns sin in the flesh. Tehát mert ami a törvénynek lehetetlen volt, mivel hogy erőtlen volt a test miatt, az Isten az ő fiát elbocsátván bűntestének hasonlatosságában és a bűnért kárhoztatta a bűnt a testben. That the righteousness of the law might be fulfilled in us, Hogy a törvénynek igazsága beteljesüljön bennünk, who walk not after the flesh, but after the Spirit. akik nem test szerint járunk, hanem szellem szerint. So that's what Paul is talking about in Romans 6, this righteousness. Tehát erről beszél Pál, erről az igazságosságról Róma 6-ban, That grace appears to all men. hogy a kegyelem mindenkinek megjelenik, Grace becomes a king. és a kegyelem királyá It reigns válik, over us. uralkodik fölöttünk. The law can never condemn me. A törvény soha nem But kárhoztathat. grace is not a psychological law. De a kegyelem az nem egy pszichológiai Grace is törvény. a supernatural motivation. A kegyelem egy természet fölötti motiváció, To live under God's grace hogy is to be motivated by God, az, hogy Isten kegyelme alatt élünk, azt jelenti, hogy Isten motivál by the Holy minket Spirit, Szent Szellemen by His keresztül, Word, az ő and by His igéjével love. és az ő These things are szeretetével. supernatural. Ezek a dolgok természet And what they fölöttiek, produce és amit létrehoznak, is a righteous life. az egy igaz élet. Not legalism. Nem You törvénykezés. gotta do this, you gotta do that. Ezt kell tenned, ezt kell tenned. But righteousness Hanem that comes from igazságosság, righteousness, amely az igazságosságból that jön, comes from God's life. amely Isten életéből jön. So John said, János azt "You mondta, love God, obey His ha commandments." szereted Istent, And also engedelmeskedj the a commandments of parancsolatainak, God és azt is mondta, hogy are Isten not parancsolatai grievous for pedig us. nem
fájdalmasak, nem nehezek számunkra. Right? We aren't sad because, Nem vagyunk szomorúak miatt. oh, the Lord is telling me that I need to do something. Ó, az Úr azt mondja, hogy tennem That's kell not valamit. grace. Ez nem kegyelem. Well, you don't understand grace. Nem érted a kegyelmet. If you're rejecting every time that you get convicted, Hogyha minden alkalommal, amikor valami felől meggyőz az Úr, elutasítod and you're azt, fighting it off because you're under grace, és megpróbálsz küzdeni ellene, hiszen te kegyelem alatt then the állsz, very thing that God is empowering you to do, you could be rejecting. akkor pont azt utasítod el, amire az Úr felhatalmaz téged, hogy megtehessd. And I think that can be a great source of Christian boredom. És úgy gondolom, hogy ez a keresztény unalomnak nagy forrása lehet. I mean, we can't sin, so what can we do? Nem vétkezhetünk, hát akkor mit tehetnénk? The world's filled with sin, so I can't do that. A világ tele van bűnnel, úgyhogy ezt nem tehetem. So what can I do? Akkor meg mit csinálhatok? And then the Lord says, what do you mean, what can you do? És az Úr azt mondja, hogy mit értesz az alatt, hogy mit Look csinálhatsz? at the guideline. Nézd meg az Look at the útmutatást, word. nézd meg az Look at igét, my character. nézd meg az én There's jellememet. lots you can do. Nagyon sok Let mindent love lehet. guide you. Vezessen a Don't be szeretet, afraid of God's és ne leading. félj Isten Those who are vezetésétől. led by the Spirit of God, Mert akik Isten szellem által are the children of vezetnek, God. Isten gyermekei, God leads us. Isten vezet So minket. grace teaches us. Úgyhogy a kegyelem tanít In minket. Titus 2:12. Titus 2:12-ben és It teaches us 13-ban. that denying, let's go there. Lapozzunk oda. Yeah, lapozunk. Oda. Titus Titus 11 and 12. Chapter 2. második fejezet 11-12. versen. Okay, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Mert megjelent az Isten üdvözítő kegyelme minden embernek. That is Christ on the cross. Ez Krisztus a kereszten. He has done it. Megtette. Teaching us Amely arra tanít that minket, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. hogy megtagadván a hitetlenséget és a világi kívánságokat mértékletesen, igazán és szentül éljünk a jelen való világon. Looking for that blessed hope and glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. Várvánam a boldog reménységet és a nagy Istennek és megtartó Jézus Krisztusnak dicsősége megjelenését, Who gave himself for us, aki önmagát adta that he might mérettünk, redeem us from all iniquity, hogy megváltson minket minden hamisságtól, purify unto himself a peculiar people zealous of good works. és tisztítson önmagának kiváltképpen való népet jó cselekedetekre igyekezőt. This is the reign of grace. Ez a kegyelem In uralma. Romans 5:17 and 21. Róma 5:17-től So 21-ben. by one man, Tehát egy ember által a halál uralkodott, and then by Christ, és Krisztus által we reign in life. Yeah, we reign in uralkodunk az life through életben Krisztus által, Christ, through the righteousness of Christ. Krisztus igazsága And you által. can look at those verses because I want to be on purpose short this morning. És megnézhetitek ezeket a verseket, mert ma én szeretném így rövidre So I also fogni. think that Christians get bored, Úgy so they gondolom, hogy a reject keresztények the unatkoznak, guidelines. úgyhogy elutasítják az útmutatásokat, You know, praying and reading and az Bible college and imádkozás, soul winning bibliaiskolás, and all léleknyerés, that stuff. bibliaolvasás, mindez a Just make dolog. me feel bad. Aj, úgyis rosszul érzem magamat I don't like tőlük, to do it. I don't want to do mert it. nem szeretem ezeket csinálni, nem But I'm akarom under csinálni, grace de and- kegyelem alatt állok. Yeah. Okay. So the challenge is over. Rendben, tehát vége a But there's so much kihívásnak, boredom. de annyit unatkoznak, Then we start drinking and going to movies. és And, akkor I mean, what are you going to do? inni, Start mozizni, Christian mit clubs fogsz and csinálni, keresztény klubokat start doing lots of kezdeni, social stuff. meg And nagyon sok there's ilyen nothing wrong with társasági that. dolgot kezdeni, és persze ezzel semmi gond, But it kind of lacks the energetic life of Christ. de valahogyan hiányzik mindezekből Krisztus energizáló élete. I mean, how about work out your own salvation with fear and trembling? Mi van azzal, amikor azt mondja, hogy félelemmel és rettegéssel vigyétek végig For a it is saját God who works in us. üdvösségeteket, mert Isten az, aki munkálkodik bennünk. To will and do of his good pleasure. Munkálja bennünk mind az akarást és a cselekvést az So ő we jó say, Lord, kedve szerint. tell us your will.
Oké, Uram, akkor mondd el a te akaratodat, And by your grace, és a I want to kegyelmedből do your will. a te akaratodat akarom And then by your végezni, grace, és a te I can do kegyelmedből your will. képes leszek a te And I akaratodat can live cselekedni. in a supernatural life És természet fölötti életben that will élhetek, never regret. amelyet soha nem fogok megbánni. So it's pretty. This is, the Hebrews says in chapter 4, in verse 16, that we would come boldly unto the throne of grace. Zsidók 4:16 azt mondja, hogy bátorsággal járuljunk a kegyelem királyi székébe. I love that. Grace has a throne. A kegyelemnek van egy trónja. Let's not come to the bed of grace. Nem a kegyelem ágyához Come to the megyünk, field of grace. nem a kegyelem Come to mezeire, the beach of grace. nem a kegyelem tengerpartjára, Come to the table of grace. vagy a kegyelem Come to asztalához, the concert of grace. vagy a kegyelem koncertjére. Nothing wrong with those Bár things. semmi baj ezekkel a But how about dolgokkal. a throne? De mi A van place of authority. a trónnal, a kegyelem, a királyi székkel, a tekintélyhelyével, A kingdom where grace is királysággal, ahol a reigning. kegyelem uralkodik, Where grace really reigns. ahol a kegyelem Where we valóban never have to uralkodik, be afraid of the law. ahol soha nem kell félnünk a törvénytől, We just grab onto it. hanem megragadhatjuk azt. Like the psalmist said over and over. Ahogy a Zsoltáríró újra és újra elmondta, Lord, I love your law. Uram, szeretem a te I love your törvényedet, precepts. szeretem a te I parancsolataidat, love for you to correct me. szeretem azt, I'm an amikor open book. kijavítasz engem, mert Search me, know me. nyitott könyv vagyok, kutass ki engem, keres és ismerd I meg. love you. I want to live this supernatural life. Szeretlek, és ezt a természet fölötti életet akarom élni. By God's grace. Isten kegyelméből, Because we reign in life. We'll mert close with uralkodunk az életben. Romans 5:21. Róma 5:21. Just close with this. I'm not trying to rebuke anybody's lifestyle. I'm just saying. Persze nem akarom megfedni senkinek sem az életstílusát, I egyszerűen think csak we have azt the mondom, idea that grace has no boundaries. hogy van egy olyan elképzelés, hogy a kegyelemnek nincsenek Grace has no korlátai, vagy hogy rules. a kegyyelemnek nincsenek szabályai. But just the opposite. De épp az ellenkező az Grace igaz. has a great expectation. A kegyelemnek egy nagy Grace has a várakozása great van. sense of what grace can do in our lives. A kegyelemnek van egy nagy, tehát van benne egy olyan érzékelés, egy érzék, hogy mi mindent képes elvégezni az életünkben. He can do supernatural things. Természet fölötti dolgokat képes végezni bennem. That's exciting. És ez izgalmas. We sit on the edge of our chair Ugye a székünk see God's szélén word. ülünk, és látjuk Isten igéjét, and see the type of life that He has for us. és azt a fajta életet, amelyet So- nekünk akar adni. So, we can look at verse 20. 20. vers Róma 5-ben. Moreover, the law entered that the offense might abound. Törvény pedig bejött, hogy a bűn megnövekedjék, But where sin abounded, grace did much more abound. de ahol megnövekedik a bűn, ott a kegyelem sokkal inkább bővölködik. That as sin reigned unto death, Hogy miképpen uralkodott a bűn a halálra, even so might grace reign through righteousness azonképpen a kegyelem is uralkodik igazság által az örök életre, unto eternal life by Jesus Christ our Lord. az örök életre, mi Urunk Jézus Krisztus által. Verse 17. If by one man's offense death reigned by one, 17. vers, mert ha az egynek bűnesete miatt uralkodott a halál az egy által, the reign of death, the reign of sin, a halál uralma, a bűn uralma, we know what that reign is. tudjuk, hogy milyen ez az uralom, The condemnation of it. ennek a Well, kárhoztatása, you know, if you have a vagy az great ezzel coach- járó kárhoztatás, de hogyha van egy jó edződ, Or if you had watched yourself learning how to walk, vagy hogyha visszanézhetnéd magad, amit megtanultál there's járni, great encouragement within us nagyon nagy bátorítás to van get bennünk back up and just keep trying. arra, hogy fölálljunk And we fall, újra, és fall, próbáljuk fall, újra, bár fall, elessünk, fall, elessünk, fall, elessünk, and then boom, we elessünk, walk. és hirtelen elkezdtünk And then járni, kids go out of their minds. és aztán a gyerekek Then they learn megőrülnek, they can mert run, akkor and then megtanulják, hogy they can tudnak jump, and futni, then és they meg learn. ugrani, Yeah, meg, and they get pretty energetic after és that. nagyon nagy energiával, vagy nagyon
tele vannak energiával ezután. So falling is not a problem. Úgyhogy az esés, a bukás nem Because the probléma, purpose is to walk. mert a cél az, And hogy that's what grace járjunk. does. És ez az, amit a It just kegyelem restores tesz. us over and Újra, over meg and újra, over meg and újra, over meg and újra, over. meg újra helyreállít minket. Christians aren't just trying, Úgyhogy a but keresztények we're nem not csak afraid. próbálkoznak, hanem nem félünk. We're not afraid Nem félünk to say, yeah, let's pray. igent mondani, hogy We're not igen, afraid imádkozzunk. Nem félünk of any of God's precepts. Isten So by parancsolataitól one egytől man's sem. offense, death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Mert ha az egynek bűnesete miatt uralkodott a halál, az egyáltal sokkal inkább az életben uralkodnak az egy Jézus Krisztus által azok, akik a kegyelemnek és az igazság ajándékának bővölködéseiben részesülnek. It's a fresh thought to me. Ez egy új gondolat Your számomra. conscience is under A te grace. lelkiismereted a kegyelem alatt áll. Right? Hebrews 9:14, the blood Zsidók of Christ was 9:14 Krisztus purged our vére conscience. megtisztította a From dead lelkiismeretünket works. a holt cselekedetektől. I'm not serving my conscience's demand for my works. Nem szolgálom a lelkiismeretem követelését a How do cselekedetekkel. we stop that? Hogyan hagyjuk ezt abba, hogyan Because adjuk grace has ezt given le? us righteousness as a gift. Úgyhogy a kegyelem nekünk adta az igazságot ajándékként. That's what I pay my conscience. Ez az, amit fizetek a lelkiismeretemnek. Christ's righteousness. Krisztus igazságát. But then my conscience also becomes my friend. De aztán a lelkiismeretem a barátommá is válik. That I can have a good conscience. Jó I lelkiismeretem can have a lehet. pure conscience. Tiszta I can have a lelkiismeretem. conscience without offense. Egy olyan lelkiismeretem, ami nem sértődik Because meg, I speak to it. mert beszélek hozzá. The law is next to me. A törvény ott áll mellettem. The law can speak to me, and A I can törvény speak to it. szólhat hozzám, és én is szólhatok a törvényhez. The law says, don't lie. A törvény azt mondja, ne Wow, hazudj. I do not want to lie. Hú, nem akarok By God's hazudni, grace, I Isten won't lie. kegyelméből Thank nem fogok And the hazudni. law says Köszönöm. the law says you lied. És a törvény azt mondja, de most hazudtál. What do you do then? Akkor mihez You kezdesz? say, yes, I Azt mondod, did. hogy igen, hazudtam. Lord, Uram, I confess it. The megvallom. blood of Christ forgives it. Krisztus vére megbocsátja. That's not going to happen again. Ez nem fog I mean, what ismét does grace think előfordulni. about people? Mit gondol a kegyelem az The woman caught in emberekről, adultery. a házasságtörésen kapott asszonyról? Okay, Jesus could not be a judge because he Jézus was not nem an lehetett eyewitness. bíra, hiszen nem volt szemtanú. According to the law, the place the Pharisees put him in was not his place. Tehát az a hely, amit a farizeusok tulajdonítottak neki, vagy adtak neki, igazából nem volt Jézus helye. But Nem so lehetett there were no bíra, witnesses. nem voltak And tanúk, Jesus, I don't condemn you. és Jézus azt mondta, hogy én nem kárhoztatlak téged, nem vádollak téged. Okay. He could have just said that, period. Mondhatott volna csak ennyit, I és don't pont, condemn you. hogy nem vádollak But he showed téged. her the way he thinks of her. De megmutatta Jézus azt is, The way that hogy hogyan grace thinks of gondolkodik róla, hogyan gondolkodik Go and róla a sin no kegyelem. more. Menj és ne vétkezz többé. That's the way grace thinks. Így gondolkodik a kegyelem. And to make a provision for the flesh. És hogyha a testről gondoskodunk, Romans 13:14. Róma 13, It means I'm thinking about my failures and my sins in the future. az azt jelenti, hogy a bűneimre és a bukásaimra, kudarcaimra gondolok a jövőben. Well, yeah, I'm struggling with this, so I'm just going to keep doing this for the rest of my life. Igen, hát nehézségem van ezzel, küzdök ezzel, úgyhogy életem végéig ezt When fogok grace lenni. says, Miközben a kegyelem azt no, mondja, I'm going to go and sin no more. nem, én megyek és nem vétkezek többé. And if I sin, És ha vétkezek, then I have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous, akkor van egy szószólom az atyánál, az igaz Jézus Krisztus, who paid for my sins. aki megfizetett a But if bűneimért. we just give up De ha feladjuk, and do what Paul said in Romans chapter 6, I think it's és azt 16 hiszem maybe. Róma 6, talán 16-ban mondta Pál, yeah, 16. Róma 6:16-ban, This is his reasoning. ez az érvelése Don't you know mögött, ahogy nem tudjátok, That the one you yield yourselves to obey, the one you yield yourselves servants to obey, that his servants you are. ahogy nem tudjátok, hogy akinek odaszánjátok magatokat szolgálkul az engedelmességre, annak vagytok szolgái, akinek Whether of sin unto engedelmeskedtek. death,
vagy a bűnnek halálra, obedience unto righteousness. vagy az engedelmességnek igazságra. It's a question of who you say your king is. Az a kérdés, hogy mit mondasz, ki a királyod. If you say it's your flesh, Ha azt mondod, hogy a hústest a királyod, then you will serve your flesh. akkor a hústestedet fogod szolgálni, a gyengességedet életed végéig. And maybe you will struggle with it all your life. És lehet, hogy küzdködni fogsz ezzel egész életedben. But you will have the joy De meg lesz az of the öröm, challenge, a kihívás of walking öröme, by faith, annak az öröme, hogy hitben jársz, hogy megbocsátást because you nyertél, are trusting God for His promises, mert Istenben bízol az ő ígéreteiért, instead of just living a defeated life. ahelyett, hogy egy legyőzött életet And you say, élnél. well, grace doesn't work for me. És azt mondod, hogy hát a kegyelem nem működik, nem válik be nekem. Well, it depends on who's reigning over you. Attól függ, hogy ki uralkodik If grace is fölötted. reigning, Ha kegyelem uralkodik, then grace works. akkor a kegyelem And then működik. the law is under grace. És And aztán my a conscience törvény is a under kegyelem grace. alatt van, és a lelkiismeretelem és a kegyelem And alatt we van. begin to will and also do of His good pleasure. És akkor elkezdjük az akarást és a cselekvést az ő jó Doesn't mean kedve we're szerint. perfect. Nem azt jelenti, hogy But it tökéletesek means we're vagyunk, on the side of hanem azt grace. jelenti, hogy a kegyelem mellett And I'm állunk. on the side of God's És righteousness. Isten igazsága Not on the mellett side állunk, of my nem flesh. pedig a hústestem mellett. Defending why I can live in a fleshly És way. megvédem azt, hogy miért élhetek testi Because you know I'm módon. under grace. Mert tudod, én And kegyelem alatt there's no állok. guilt under grace. És I can do nincs whatever. bűntudat a kegyelem alatt, úgyhogy csinálhatok, amit akarok. But that's a horrible Ez Christian egy life. rettenetes keresztény élet. Because sin is like a tyrannical leader. Mert a bűn az egy zsarnok uralkodó, There's zsarnok no joy vezető. there. Nincs öröm abban. There's no rejoicing of the heart A szív nem örvendezik under the law, a törvény alatt, ruled over by sin. amikor a bűn uralkodik But there's felett. great joy De nagy öröm van, when the law amikor a törvény is ruled over by grace. fölött uralkodik a kegyelem. It changes the law. Ez megváltoztatja a It changes törvényt. it from like a condemning judge Egy kárhoztató for the bírából, evidence that the judge uses to condemn me, vagy a bizonyítékból, amit az bíró arra használ, hogy elítéljen and it engem, converts it into the answer key for life. átalakítja a törvényt, és a törvény válik az életnek a megoldó kulcsává. Oh, you want the test of life? Ó, az élet próbája? I have the answer key here. Itt van a megoldó kulcs. You're going to be the whole test of life. Az élet teljes próbája And now I have the answer key. előttünk áll, és megvan a megoldó kulcsunk. Solomon said Salamon azt mondta, that when I walk, it leads me. hogy amikor járok, akkor ez vezet When engem. I sleep, Amikor alszom, it speaks to me. szól And hozzám. when I awake, it keeps me. És amikor felébredek, megőriz, megtart. The words of God, Isten the szavai, words of God's wisdom. Isten bölcsességének We're not szavai. afraid of it. Nem félünk And ettől, we embrace it. hanem Thank you, Lord. átöleljük, és azt mondjuk, köszönöm, Uram, Because this is Jesus Christ. mert ez Jézus Krisztus, ő betöltötte And ezt. now it has become my friend. És most már a barátom I'm lett. not afraid of it. Nem félek tőle. Moses learned something. Mózes megtanult This valamit. fiery mountain, Ezen a tüzes hegyen, but a loving God. ott egy tűzben álló hegy, de egy szerető Isten van mögötte. That's the spirit of this. Ez ennek a szelleme. So what the law couldn't do, Úgyhogy amit a törvény képtelen God volt did. elvégezni, Isten Through the elvégezte. righteousness of Christ. Krisztus igazságán So keresztül. we say, Lord, bring it on. Tehát azt mondjuk, rendben, Uram, akkor csináljuk, mondd meg, mondd meg. Tell me what you want. Yes, tell me Mondd what meg, you hogy want mit me to akarsz, do. igen, mondd meg, hogy mit akarsz, mit cselekedjek. You look over and over in the scripture. Az írásban látjuk újra meg újra, Here am I, Lord. hogy itt vagyok, Uram, Here am I, Lord. itt Send vagyok, me. Uram, küldj What would you engem, have me to do, Lord? mit akarsz, mit tegyek. That's what a relationship with the living God is. Ilyen az élő Istennel való Because if kapcsolat. not, Mert ha nem, then it's like, what am I going to do? akkor ilyen, hogy akkor most mihez kezdek? Christian boredom. Keresztény unalom Impossible. lehetetlen. Not under the reign of grace, A kegyelem uralma alatt legalábbis az. where all things are lawful, Mert not minden expedient, szabad nekünk, de nem minden használ. not profitable. Nem minden hasznos, nem mind építő. I won't come under the power of anything.
Nem fogok semminek a hatalma alá no kerülni. habits, Semmilyen szokásnak, csak Isten szerint való because God is leading szokásoknak. us. Mert Isten vezet But these are minket. our Christian choices, De ezek keresztény választások, amelyeket a kegyelem ad nekünk. and it's such a joy to walk with Him És olyan nagy öröm vele járni, and to encourage each other in és this. bátorítani egymást We ebben. provoke one another Egymást erre provokáljuk. to good works, Jó love cselekedetekre, and good works. szeretetre és jó cselekedetekre. Gyerünk, Leave me alone. legyél provokálva, hagyjál békén. Good works. Come Jó on. cselekedetekre, Because that's gyerünk. why we were saved. Mert ezért tértünk meg, That we would live righteously, hogy igazán éljünk godly, Isten szerint való unto good módon, works. jó cselekedetekre. Without them, Ezek nélkül life's a bore. az élet unalmas. Years pass, Szállnak az évek, nothing happens. semmi nem Our történik. flesh reigns over us. We're under, it reigns over us. A hústest uralkodik fölöttünk, But Christ came to de Krisztus eljött, set us free hogy megszabadítson and minket, give us abundant life. és hogy bővölködő It életet adjon happens nekünk. by grace. És ez kegyelemből Praise God for történik. that. Dicsőség So Istennek. Lord, thank you for your grace. Uram, hálát adok neked a kegyelmedért. You didn't come to die on the cross just to forgive our sins, De nem azért jöttél a kereszten meghalni, hogy megbocsásd a bűnünket csupán, we're saved through your life. hanem hogy üdvözöljünk a te életeden Resurrection keresztül, life feltámadás puts életen, us above the law, amely a törvény fölé helyez minket. not lawlessness, Nem törvénytelenségben, but love hanem that szeretetben, fulfills the law. amely betölti a törvényt. Lord, yes, we Igen, want Uram. love to flow in us. Azt akarjuk, hogy a szeretet áradjon In this bennünk, world, ebben a világban, in the middle schools, a high schools, középiskolákban, a universities, általános iskolákban, egyetemeken, workplaces, munkahelyeken. people are so troubled Az emberek annyi bajban because they're vannak, afraid of the law. mert félnek a But törvénytől. we are not, Lord. De mi nem félünk, We are those Uram. that love it. Mi vagyunk azok, akik szeretik a törvényt. It cleanses our way. Ez megtisztítja az utunkat, It's a light to us. világosság It's a lamp to számunkra. our feet. Lámpás az ösvé a lábunknak, It teaches us, és tanít keeps minket, us, megőriz leads minket, us, vezet corrects minket, us, kijavít minket, stops us, megállít minket, instructs us. We és thank tanít you minket. Köszönjük neked, Uram! that you've made the law our friend. Köszönjük, hogy a törvényt a barátunk It is tetted. pure. Ez tiszta, It is holy. szent, And yes, és it igen, condemns the flesh. elítéli a testet, But that's why Jesus came. de ezért jött el Jézus. Death, where is your sting? Halál, hol a te fulánkod? Grave, where is your victory? Kegyelem, sír, hol a te győzelmed, diadalmad? The strength of sin Mert a bűn ereje is in the law. a törvényben van, But you have destroyed sin, de te In elpusztítottad a your bűnt flesh. a testedben, and you have set the law free és szabaddá tetted a törvényt in us, bennünk, your righteousness. a te igazságodat. Work in us, Lord, Munkálkodj bennünk, Uram, to will and to do munkáld ki az akarást és a of your cselekvést, good pleasure, a te jó kedved that we szerint, can walk in this life, hogy ebben az reign in életben life. járhassunk és Lord, we pray that uralkodhassunk. grace would Uram, reign in imádkozunk, hogy a marriages, kegyelem uralkodjon a that házasságokban, grace would reign in a family, hogy a kegyelem uralkodjon a családokban, grace would reign in our relationships, hogy a kegyelem uralkodjon a reign in kapcsolatainkban, our ministries, uralkodjon a our caring for szolgálatainkban, people, abban, ahogyan emberekkel törődünk, as we embrace your law, amit átöleljük a te törvényedet, and we live before our conscience, és a lelkiismeretünk előtt élünk, sensitive, érzékenyen, not only to ours, nem csak a saját, but to other people's also, hanem a többi emberére that is, we won't offend people. hogy ne bántsunk meg It's no embereket, problem. nem gond, It's no problem, nem gond, because we are under grace. mert kegyelem alatt állunk. We thank you in Jesus' name. Köszönjük neked Jézus nevében. Amen. Amen.